A bírói hivatalok elfideszesítéséről már beszéltem az előző részben, de amúgy minden más fontos pozíció esetében ugyanígy a központból delegálják a hűséges fideszeseket. Szóval nem csak a főügyész, a főbíró és a kúria elnöke ilyen, hanem a köztársasági elnök, a médiatanács elnöke, a Nemzeti Választási Bizottság elnöke, és mindenki, aki kicsit is számít. Érdemes megemlíteni, hogy általában ezek a megbizatások nem egy ciklusra szólnak, hanem mondjuk 9 évre. Hogyha jönne egy nem fideszes ciklus, akkor az ott béna kacsa kormány legyen. Ezekkel a fontos pozíciókkal a cél egyértelmű: a hatalom megtartása minden körülmények között. De nem csak ezek a fő pozíciók vannak a kezükben, hanem kb. Minden állami pozíció. Az állami vállalatok és hivatalok vezetői is mind fideszesek, meg a fő fideszesek tehetségtelen családtagjai, haverjai, a politikai pereputja. Az egyetlen felvételi kritérium, a feltétlen engedelmesség, viszont nem kívántatik meg a szakmai hozzáértés. Az ilyen módon kinevezett vezetőket, ha nem engedelmeskednek, bármikor le lehet cserélni. Talpnyalóból még sose szorultunk importra. Ezt ők is tudják, ezért engedelmeskednek. Rajtuk mindig keresztül lehet tolni a politikai vagy haveri beszállító cégek valami látszat tevékenységéről szóló, pofátlanul túlárazott szerződéseket. Ennek a kontraszelekciónak az egyik jól látható eredménye, hogy a vállalat a tevékenységét drágán és kritikán aluli színvonalon látja el. De ez nem számít, mert ezen a szinten a cél az, hogy a zseton elveszítse közpénz jellegét, és magánzsebekben meg pártos fekete kasszákba vándoroljon. Lényegében ezt a jelenséget hívom én kifizető helyeknek. Példaként vegyük a MÁV-ot, ami a kifizető helyek állatorvosi lova. Ott már az átkosban minden megvolt, ami kifizető helyet kifizető helyé teszi. És ezen még sokat csiszoltak a kormányaink, beleértve Gyurcsányékat és persze Orbánékat. Mostanra pedig beérett a szorgos munka gyümölcse. Mindegy, mennyi adóforintot töltünk ebbe a feneketlen lyukba, nem javul az állapota. Naponta jönnek a hírek a késésekről, problémákról. És amióta Lázár vezeti, az utasok tájékoztatását már meg sem merik kockáztatni. Egy közbeszerzést nem tudnak kiírni 1 év alatt. És van következő fokozat is. A legtöbb ilyen vállalat, szervezet, hivatal tele van kamuállásokkal, ahol már nem csak hozzáérteni nem kell, hanem csinálni sincs semmit. Vagy akár maga a szervezet is csak pénzégető, csak kifizető hely, csak falból létezik, csak papíron van funkciója. Képzelje el például egy marék álcivil szervezetet, kisebbségi önkormányzatot mondjuk, ami évi sok milliárdból nem a feladatát végzi. Ezek fontos elemei a hűbéri láncnak, a főfideszesek és a kiskirályok osztják a pozíciókat a hűbéreseiknek, akik cserébe segítenek, például a választásokon. Amit nem hiszel el az egészből, az, hogy van olyan kiskirály, aki miután kiesett a Pixisből, volt olyan buta, hogy nyilvánosan bevallotta. Simonka György, köszönjük. A mafia alapszabálya kimondja, hogy fontos pozícióba csak olyan kerülhet, akin van fogás. Amíg tolja a szekeret, addig megvédik, de azért van, amikor egy fideszes viszi el a balhét. Az állami pozíciókban lévő fideszesek fedezik a stikliket, amelyek a vállalatoknál történnek, ahonnan a pénz jön. A NAV félrenéz, az ügyészség kiírja az ügyekből a főhajjakendet. Így lesz magányos elkövető minden olyan ügyben, amit nyilvánvalóan el se lehet indítani miniszteri vagy legalább államtitkári szintű segítség nélkül. De azért olyan is van, amikor egy fideszes börtönbe kerül. Mennyi Voldemort például 4 évet kapott, amiből 22 hónapot le is kellett ülnie a parkettásban. Az, hogy ilyen keveset, az a védettségének köszönhető. Ha kinyitotta volna a száját, sose jön ki a börtönből. Ma egy fideszes kétféleképpen kerülhet lapátra. 1. Keresztbe tesz neki valaki,
aki fontosabb elvtárs. Szerintem ez történt a Wörner Schadl ügyben is. Ott két gyalog a sakktáblán mert nagyot álmodni, és bele akartak folyni egy olyan 30 éves bizniszbe, ami nem nekik volt kitalálva. Erre fentről jeleztek a NAV-nak, hogy a gyalogok ügyében fel van oldva a nyomozási tilalom, a többit látjátok. 2. Kiderül, hogy mit csinált. Mármint, hogy úgy, hogy a propaganda képezet sem tudja eltussolni. Ez történt a kegyelmi botrányban.